A kamionos, ha megszopatott, akkor nem riban? Hát nyerj, dugót! Dugót nyertél, jó nagy veres. Hát nyerj, dugót! Nagy veres német dugót. Jó nagy kolbászom a kamionosnak. Na, megint járkál. Mi? Na, nem baj, olyankor hagyják, hogy beszélgezzünk. Beszélget. Még a téles is nálunk. Még áram van. Olyankor, neked ögész kávé, inkább hazavinnék egy kis kávét, inkább oda. Oda raktam a táskába, rákedje meg a fejedet. Na, kell kávé vagy nem? Most iszol? Hát, most nem a kaját meg. Fú, ez a cselék. Egyen meg a szíved, hát nem a kaját eszek. De ne idegesítsél engem. Ma oda rakták neked a kávét. Ide többet neked a lábod, most mondom meg. Van már pakolva, minden van pakolva. Ezért jössz. Aranka ellát téged mindig mindennel. Hát én téged... Van minden, enni, inni, kolbász. He! Mondjad. Csók a pupota. Kancsiri van. Na, járkáljál már. Kancsiri van. He. Lejössz ide, fasz kell. Én a szádba teszem. Egyéb szépen. Örülhetem. Ja, fél. Miért ne passzul, meg nem féltél? Bemásztál a kamionba? Jó, na, buli voltál. He, bemásztál a kamionba, úgy szopatott? 20 000 forintot csináltak. Az előbb még 1000 volt. 20 000 forint. Jaj, életedben nem láttál még egyben 20 000 forintot. Ez fényképet. He, életed... Jó, mi neki? Tini! Igen. Na, akkor udra én papám. Életedben nem láttál még 20 000 forintot egybe. Hát nem, miért nem? Udra rá meg. Akkor hogy kerestél 20 000 Hát forintot? udra rá meg, miért nem? Mi? De hogyan a kis hurkát legyen nekem a tebe? Majd adok én neked hurkát mindjárt. Kell hurka? He. Szopakodom, hurka kell. He. Riban. Jó. Hurka kell? Kell hurka? Hurka kell? Ajaj, abszolút, a fejre. Ura! Szép vagy, nyanya. Szép vagy, nyanya. Júj! Nagyon csúnya vagy. Bújj el. Majd megkereslek. Mennyi már kell, majd azt mondja, ott benne feláll. Bújj el, majd megkereslek. Na, nyomd el magad a szegyét. Na, Na, gyerünk! ne köszönjön már, Gyerünk, hogy nem köcsög! felel. Na, egyél riban. Na, egyél! Egyél riban! Na, gyerünk! De, jöjj! Hova izgulsz? Nincs fasz, csak izé van, leves. Azaz, szopjál. Uá! Új, de lehet. Nagy német faszokat leszoptad. Ezerrel. De jó. És így kell csepegtetni. Csepegtették a getit a szádba, a trutyma? Mi? Új, de pincsi. Új. Dugd kijebb a nyelvet, köcsög.